Sanyi? Mi? Voltál benne a rendőrségen? Azt? Miben ott kapcsolva a GPS-ed? Azt mit mutatod ki a tyomba? Pesten? De jól tanálsz ki, hogy én is Pesten vagyok, azt a kocsidat is oda vették. Hát elhiszem! Megmondtam, hogy vonattal jöttünk. Ne szóljál már bele, mikor családi problémáink vannak. De menekülnek a vevők. Meneküljenek, nagy tetves gecik, egynél sincs pénz. Na! Halljak meg, ha elvittem. Leesett a hajad. Figyelj, Jéda, még egyszer azt mondod. Összecsomagolsz, azt eltakarod. Anyádat jól leszopod, máma, jó van? Ha lehet, a öcséd vitt el, az a nagy kápszeres. Hát nem azt szokta elvinni. Állandóan az órába szíj azt a fehér kukoricaport. Mi? Még mondjad a biciklinket. Jó, engem még egyszer ne hívjál, mert halálpikke zsia vagy. Mondjad a biciklinket is mindig kérni. Mi? A biciklimet is elloptad, te már azt kifizetted nekem? Na hát akkor erről van szó, ne embrégessed a kocsidat. Na! Halljak meg, hogy most gyűjtünk vele, még a kerék is lapos volt. Mi jaj, nem menj, gyűjtön!